Megrázó eset a Palatói Bankban. Dráma és bankrablás. Az ORFK nagy erőkkel vonult a helyszínre. A túszok állapotáról és azok pontos számáról eddig pontos információink nincsenek. A következő percekben Brown Bossy rendőrhadnagy interjúját láthatják. Tiszteletem uram, Levente Lakatos vagyok, a Weasel News egyik vezetője. Beszámol nekünk a részletekről. Igen. 21 óra 20 körül tájékán érkezett egy bejelentésünk, miszerint kirabolták itt a Paletói Bankot. Az első egységünk egy helikopteres egység volt, akik pillanatokon belül kiérkeztek a helyszínre. Ugye ezt ott a bank előtt is látható szürke BMW X5-ös gépjárművet találtuk a helyszínen, bent túszok tartózkodnak, én egyelőre nem tudom, hogy mennyi. Azonban most zajlik a tárgyalás. Értem, köszönöm szépen. Ön szerint sikerülni fog lekapcsolni ezeket a bűnözőket? Mi nagyon reméljük. Szerintünk ők nem először vannak már a közelünkben. Reméljük, hogy most a kezeink közé kerülnek, és elkapjuk őket, de megvan rá minden esélyünk szerintem a profi csapat. Rendben, köszönöm szépen. Nem is zavarom akkor tovább. További jó szolgáltat önnek, és vigyázzanak. Köszönjük szépen! A túszokat időközben váltságdíj fejében elengedték. A helyszínről Levente Lakatos riporterünk tudósít. Jelenleg a bankban még folytatódnak a tárgyalások, mert még vannak túszok. Nem tudjuk, hogy pontosan mit követelnek az elkövetők a túszok életéért cserébe, de reméljük, hogy a többi túszt is hamarosan elengedik. Időközben a maradék túszért az elkövetők szabad utat kértek a banktól. A hatóságok ezt elfogadták, ezek után megkezdődött az elkövetők üldözése. Tisztelettel köszöntöm a lakosságot, jelenleg el fog kezdődni az üldözés. A túszok kiszabadultak, illetve az elkövetők menekülni akarnak. Reméljük, hogy sikeresen elkapják őket a rendőrök. Menjünk oda. Gyere. Adam Hiltet hallhatták Palato Bay-ből 2026. július 3-án.